Szép estét kívánunk! Folytatjuk sportlegendákat bemutató sorozatunkat, amelynek nem más a célja, mint hogy megőrizzük a köztudatnak, megőrizzük Székesfehérvárnak és a jövőnek azoknak az emlékét, akik nagyon sokat tettek azért, hogy Székesfehérvár ne csak a gazdaság, a kultúra, hanem a sportvárosa is lehessen. Vendégem Virincsik Anasztázia, Anasz. Aki, igen, röviden. Röviden, aki nagyon sokat tett ezért, hiszen a kézilabda számunkra egy alapsportág. Jelenleg is itt Székesfehérváron, tehát az egykori válogatott játékos, aki nagyon sokat tett azért, hogy az egykori köfém, Kornexi Alkoa jelenleg is az első osztályban játszhasson. Nos, menjünk el Kiskunhalasra. Én azt gondolom, hogy egy kicsi általános iskolás ifjú hölgy mivel foglalkozik, ami sport? Hát általános iskola, illetve középiskola is, ugye Kiskunhalason, hiszen ott születtem. Általános iskolában volt egy nagyon jó testnevelő tanárom, aki először az atlétika pálya fele terelt, de aztán két év után lementem egy kézilabda edzésre, illetve hát ugye a testnevelési órákon kézilabdáztunk. Először kapuba álltam, következő edzésre már úgy mentem le, hogy kiálltam a kapuból, és szerintem ott megragadtam, és az a szerelem, ami akkor így megcsapott a kézilabda által, azt én büszkén vállalom, hogy a mai napig ez töretlen. Nyilván voltak benne hullámvölgyek, amikor az ember egy picit csalódott, nem csak a sportágban, hanem a sportágban elért eredményekben, vagy egy-egy rosszul sikerült mérkőzés után, vagy egy nem sikerült bajnokság után, de úgy minden nap így eszembe jut, hogy honnét jöttem, tehát hogy Kiskolas azért egy kisváros, és hogy milyen nagy utat tehettem meg, amiben nyilván nagyon sok ember segítsége benne van. Ki volt az, aki még nem is a mestered, sokkal inkább a tanítód volt, akinek a segítségével aztán már Kiskunhalason is bekapcsolódhattál egy felnőtt csapat, illetve egy olyan csapatmunkába, ami elengedhetetlen ahhoz, hogy aztán később klasszis legyél? Móró Ferencné, az általános iskolás testnevelő tanárom, illetve Pacolai Gyuláné volt a középiskolás testnevelő tanárom. Ők ketten voltak azok nyilván itt az iskolai vagy intézményi rendszeren belül is, akik terelgették az én pályafutásomat, hiszen azért általában el szoktam mondani, hogy nem egy ilyen klasszikus családból származom, tehát édesapámat tulajdonképpen nem is ismerem, mármint hogy ismerem, de mivel elváltak, mielőtt még összeházasodtak volna, meg még én születtem volna, tehát egy kicsit ilyen kaotikus az én gyerekkori családi állapotom, tehát nem az ideálisnak mondható, anyukám egyedül nevelt engem és még két testvéremet, ugye velük fél testvérként vagyok jelen. Tehát nem volt egy könnyű helyzetünk, nem egy mai világ szavával élve, nem egy ilyen fúlos család voltunk. Én vállalom, hogy egy kicsit ilyen szegényebb családból, nehezített körülmények között, nem értelmiségi családból származom, és hát borzalmasan büszke vagyok, hogy azért jóval felülmúltam az akkori gyerekkori álmaimat, illetve a mai napig fejlesztem magamat tudásban vagy gyakorlatban is. Ez már Kiskunhalason is bebizonyosodott, hiszen egy kislány, jószerivel kislány, egy alig tini, egyszerre három csapatban is szerepeltél, olvastam, a felnőtt csapattal bezárólag. Így van. Ez már mindenképpen a tehetségedet bizonyítja. Igen, így utólag, vagy hát nem tudom, persze nyilván, amikor gyerek az ember, akkor nem azon gondolkozik, hogy most tehetséges, hanem tehát tehetedikbe kezdtem el a kézilabdát, egy év után igazából már minden tornán odafigyeltek rám, hogy a legjobb voltam a csapat, a legjobb góllövő, inkább így fogalmaznék. Tehát amit megtanítottak ott, hogy ez a játék arról szól, hogy kapura kell lőni, gólt kell lőni, az a csapat nyer, amelyik többször próbálkozik, több gólt ér el. Az ott zsigerekben benne volt valószínű a génjeimbe, amellett, hogy nem volt senki a családban, aki sportolt volna, vagy kézilabdázott volna, de valami belső motiváció, belső vágy, hogy én ebbe tudok kiteljesedni, ebből tudok kitörni,
abból az élethelyzetből, amiben tulajdonképpen éltem még utána plusz 5-6 évet, amíg el nem kerültem ugye majd Szegedre. Tudatos volt, hogy Szegedre igazolsz? A testnevelő tanárom középiskolába ő vele, tehát második anyukaként kezelt engem, mert ez nem voltam egy könnyű eset. Nyilván itt hozva a családi hátteret, a természetemet, ő próbált úgy kezelni, terelgetni, hogy nekem a legjobb legyen. Nyilván vele beszéltük meg, hogy akkor Szegedre mehetek a Juhász Gyula Tanárképző Főiskolára, a biológia testnevelés szakra. Nem voltam egy kitűnő tanuló, inkább átlagosnak mondanám. A kézilabda jobban elvitte a kedvemet, meg a tanulási időmet. Szerintem ez ilyen tipikus példa, ma is találkozunk ilyennel. De ott negyedikes koromban, gimnazista koromban volt egy nagy szerelmem idézőjelbe, aki egy nagyon okos fiú volt, és ő pedig ilyen mezőgazdasági vonalra szeretett volna menni. Egy faktra jártunk, a BIOS faktra, hát én marhára meg akartam felelni neki, hogy hát én is vagyok olyan okos, mint ő. Tehát igazából sikerült egy jó biológia felvételim, ami akkor ugye egy tanárképző főiskolára, illetve ugye a TF-re is az orvosi biológiát kellett megírni. Töriből eleve jó voltam, ott is volt egy nagyon jó történelem tanárom, aki felismerte az én kis lelkemet, tehetségemet a kézilabdába, és ő is terelgetett. Tehát igazából inkább azt mondom, hogy a tanáraimnak köszönhetem, természetesen anyukámnak, aki hagyta ezt, hogy a kis vadóc kislány itt próbáljon az élet sűrűjébe megállni a helyét, de azért a tanáraim ott bent az iskolában, illetve azon kívül is segítették az én tovább tanulási szándékomat, és akkor ebből kifolyólag ugye a Szeged edzői ismertek engem, hiszen akkor voltak ilyen régióválogatott összetartások, ahova én már mentem, és ugye ki is választottak. Ugye nem felejted el megemlíteni Szegedről Dusan Slancsót, akinek nem Nem. Tehát ő volt az akkoriban a csupa nagybetűs mester számodra? Nem igazán, ez egy érdekes szituáció, mert nem ő hozzá kerültem fel felnőttbe, tehát én a főiskolán egy évet Napalira jártam, és a főiskolán B2-es csapatában játszottam, illetve a textilnek az ifi csapatában, és ugye nyilván ott az ifi csapat fölött ott volt az első osztályú csapat, tulajdonképpen az ottani ifi edzőm, Tokos György, ő volt az, aki szólt a vezetőedzőknek, hogy na itt van egy ilyen fiatal játékos, akiben lehet, hogy több van, illetve hát nyilván a főiskolai tanárom vagy edzőm is, és akkor én a második évet a főiskolán már levelezőre mentem ki, és én tulajdonképpen akkor kerültem oda a felnőtt csapathoz, de úgy, hogy még ifista is voltam. Lesti István volt az edző, hát ő nem nézett belőlem sokat ki, tehát, hogy abszolút nem, mint a mai fiatalok, hogy még nem kerülünk oda egy felnőtt csapatba ifistaként, az jellemző volt a 20-30 évvel ezelőtt is. És igazából a Dusan Slancsó, ahogy jött, ő valahogy meglátta bennem a tehetséget, illetve volt a meghatározó átlövőnk terhes lett, és hát én így bekerültem a csapatba, hogy igazából mély vízbe úgy belöktek, hogy na akkor old meg. Megoldottad. Mik voltak az erényeid? Nagyon fura, mert ugye mindig átlövőt játszottam, tehát jobb átlövő, bal átlövő, rengeteg gólt lőttem, és akkor jött közhasználatba az ilyen csúnya szó, az irányító átlövő fogalma. Tehát, hogy olyan embereket raktak irányítóba, akik magasak, tudnak átlőni, és akkor így kerültem igazából egy ilyen kényszerhelyzet szülte irányító átlövőbe. Szerintem a csapattársaim annyira nem szerettek, mert mindent előttem a kapura, tehát utána később tanultam meg, hogy akkor itt vannak a csapattársaim, akkor hogyan tudok egy az egyből nekik helyzetet hozni, vagy hogyha kilépnek rám, akkor továbbadni. Például nagyon érdekes, hogy a mai kézlabda a beálló játéka elég erős, és a beálló játékot esküszöm Debrecenben tanultam meg, tehát 24 évesen körülbelül, hogy hát ott van egy beálló is, akinek milyen szép megoldásokkal lehet helyzetbe hozni, és akkor ez milyen örömteli mondjuk egy játékosnak, hogy megcsinál egy ilyet. Melyek voltak az erényeid, a legfontosabb, ami kiemelt
a mezőnyből, hiszen nyilvánvaló rövidesen B-válogatott lettél, aztán jött a Civisváros, és a pályafutásodnak egy legendás szakasza, ezt mondhatjuk. Agresszivitás, az mindenféleképpen, tehát az már gyerekkoromban fiúkkal játszottam, voltak lányos dolgaim is, hogy babázok meg ilyenek, de mindig a fiúkkal mentem, fiúkkal kézlabdáztam a téren, ahol laktunk, fiúkkal fociztunk, tehát hogy egy ilyen, az agresszivitás az szerintem innen jön, valahol egy belső elfojtott, nem tudom, érzelemből így fakadt ki, tehát én ott a pályán vagy edzésen, én nem ismertem lehetetlen, és teljesen független volt, hogy csapattársam áll velem szembe, vagy az ellenfél játékosa. Hát én az erősebb akartam lenni, a keményebb akartam lenni, akkor még azért sokkal több ütés idézőjelbe, tehát olyan sokkal jobban védik a játékosokat a különböző szabályok, akkor még ennyire nem voltak ilyen kemények a szabályok, viszont mi szerintem sokkal keményebbek voltunk. Válogatott meghívó. Minden, én azt gondolom, minden csapatsportágban álom. Egy olyan játékosnak, aki tudja, hogy ez a célja. Mit éreztél az első meghívó kapcsán? Hiszen ez még Debrecen előtt volt. Igen, ez kevesen tudják, hogy Szegeden nagyon jó csapat volt, tehát ott ugye én 6 évet voltam. Ott voltunk a Magyar Kupa második hely, harmadik hely, bajnokság negyedik hely, tehát ott egy nagyon sok válogatott játékos nevelődött ott Szegeden. Jó volt az atmoszféra, akkor még igazából a női csapat volt előtérbe, és nem a férfi csapat. A B-válogatott, Laurence Laci bácsi volt az edző, ugye a B-válogatott, egy szerintem ilyen nyárvégi, vagy nyárvégi valamilyen meghívó lehetett. Abból a szempontból kettős, mert anyukám meg éppen a kórházban volt. Tehát hogy az élet azt mondja, hogy elvesz valakit valahát, tehát a legfontosabbat, az édesanyját, de közben ott van a másik oldalon, hogy kap egy B-válogatott meghívót. Nyilván anyukám benne a kórházban azt mondta, hogy menj el, csináld meg. Nyilván nem a legpozitívabb, vagy nem úgy mondanám, hogy pozitívabb, de nem a legjobb lelki állapotban mentem én arra oda a válogatott összetartásra, de abszolváltam, tehát azt, amit tudtam az adott csapatomba, azt azért ott megnyerő volt nyilván, amellett, hogy így utólag azt mondom, hogy rengeteg hiányosságon volt a kézlabdából, nyilván egy kis városból, nem olyan edzőkkel, mint ahol első osztályú csapatok voltak azoknak az edzői, tehát egy csomó képességbeli hiány, de maga az atlétikának köszönhetően az, hogy én kitartó vagyok a mai napig, hogy állóképességben ott tudtam lenni, minden futó feladatot én úgy vettem, hogy az élethalál harc. Ha gyorsan kellett futni, akkor megpróbáltam a leggyorsabban futni. Ha hosszú távot kellett futni, akkor előfutottam, szóltak, hogy te figyelj, ciki, hogy annyira itt a végén futunk, az öregek szóltak, hogy vegyek már vissza, hogy nekik ne kelljen annyira elfáradni, akkor még ezt nem értettem, hogy miért szólnak, mert én csak futni akartam. Erőben is hát nem voltam egy erős alkat, amellett, hogy azért ott Szegeden sokkal erősebb voltam, tehát ugye a versenysúlyom is jóval több volt, mint a mai állapotom, de hát ez teljesen normális. Lövőerő, gyorsaság, technikai képzettség és Debrecen. Én azt gondolom, hogy az irányító átlövőként, irányítóként inkább egy fantasztikus sikersorozatnak lehettél fő részese, mondhatom így, hiszen egy egészen elképesztő keret volt akkor Debrecenben. A két kupa győzelem, én azt gondolom, adta magát. De azért mégis más, be kellett dolgozni magad a csapatba egyik oldalról, és nyilván, hogy nagyok voltak az elvárások. Be kellett dolgozni, viszont Szegeden nekem volt egy makacs sérülésem, vagyis igazából én úgy gondolom, hogy nem pontosan diagnosztizálták, hogy a bokámba volt egy porcleválás, ami hát gipszben állt 6 hétig, és nem tudtam visszajönni, és ugye leigazolt a Debrecen,
Előtte levő évben is szerettek volna leigazolni, egy évet vártam, utána elmentem, de egy fél évig, vagy egy 4 hónapig igazából nem tudtam az lenni, ami vagyok, mert nyilván ez a buka sérülés, amikor beakadt az a porc olyan helyre, akkor én hát sántítottam, nem tudtam felugrani, stb. De mindegy, megműtöttek decemberben, 10 nap után már a régi önmagam voltam, tehát nem is vártunk annyi időt rehabilitációban, mint a mai időben. Debrecen egy profi közeg volt. Tehát a Szeged is, de a Debrecen eleve, ugye előtte nem tudom hány pontosan kupa döntőt veszítettek el, hasonlóan, mint a Győr ugye annak idején. És hát 3-an érkeztünk a Szamoszvanova kapuba, aki előtte ugye Szegeden nekem csapattársam volt, a László Kriszti balszélre, a Vasasból, egy nagyon gyors balszélső, és hát én érkeztem irányítóba egy meglévő csapathoz, csak én mindig azt mondom, hogy mi voltunk a hiányzó puzzle darabok abban a csapatban, tehát minden pozícióban ketten voltunk ugyanolyan szinten képességben. Én egy picit más jellegű játékot játszottam én, mint a másik irányító, de együtt is jól tudtunk játszani, és nem az volt, hogy egy ilyen irítség egymással szemben, nagyon jó barátnők vagyunk azóta is. Tehát, hogy nagyon egy egészséges rivalizálás volt közöttünk, Köszner Vilmos meg pontosan tudta, hogy mikor, mit kell. Ugye egy fiatal edző volt, akkor volt 35-36 éves, amikor mi ezeket a győzelmeket hoztuk, teli lendülettel, mi bennünk egy másik nagy lendület. Igazából mi mindent megtettünk a siker érdekébe, illetve a csapat is, hogy mondjam, a Szegedhez képest, tehát Szeged ugye nekem az 6 év a fiatalságom, idézőjelben 18-tól 24 évig, bulik mentünk a fiúkkal állandóan együtt, a kézis fiúkkal, a röplabdás fiúkkal, a vízilabdás fiúkkal, mindig együtt mentünk mindenhova, na most puf, bekerülök Debrecenbe, ott meg csak a kézilabda, tehát semmi, csak a kézilabda, jó kosármeccsre kimentünk a fiú kosármeccsére, de se a foci, semmi ilyen, de igazából ott annyi edzésünk volt, hogy ez a napi 2 edzés, 2x2 óra sokszor, egy nyári felkészülés, és hát 3 hétig vértizzadtunk idézőjelbe, de így a sok munka az annyira egységesítette ezt a csapatot, és amikor ilyen hullámvölgybe kerültünk, akkor is mindig valaki tudott egy jó teljesítményt lenyújtani, illetve ugye a párharcok akkor úgy voltak, hogy pár, nem úgy, mint most, hogy ilyen csoportok vannak, a Európa Ligának hívják most ezt az LHF-et, hanem párharcok voltak oda-vissza lejátszott meccsek, és mindig úgy volt, hogy az egyik meccsen, mit tudom én, játszott 5 ember átlagon felüli, tudja, hogy a következő meccsen a másik 5 játszott átlagon felülit, illetve nagyon ritkán volt, hogy átlagon alul nagyon rossz teljesítményünk lett volna, és szerintem ez volt a sikernek a hátsó mozgatója, hogy jó képességű, jó emberek, egy célért, egyet gondoltak, és ez vitt a sikerhez. Ezt mondom úgy is, hogy most edzőként nyilván a másik oldalon is próbálom megfejteni, vagy a játékosoknak adott esetben segíteni, hogy lehet egy adott hullámvölgyből mondjuk kijönni, illetve egy sikert hogy lehet kezelni jól. Tehát ez bebizonyosodott az Oszló és a Larvik ellen, egy ország szurkolt nektek, és kiszurkoltuk, ahogy tetszik. Így van. Viszont akkor már érett a váltás. Illetve nem. Előtte még arról beszélünk egy kicsit, hogy ugye kimondtad az edzőkről, tudatosan készültél az edzői pályára, az rendben van, azt tudjuk. Mi az, amit mindenkitől ellestél valamit, hiszen fantasztikus edzőid voltak az egész pályafutásod során. Hiszen még itt, hogy rövidesen megérkezünk Fehérvárra, itt Berzsenyi Mária volt, aki szerintem olyan edző volt, mint mondjuk te most, és a Szabó Edina, bár egy más stílus. Más, igen. No. Igen, mindenkitől, tehát úgy gondolom a Komáromi Ákos, a Debrecenben, Bíró Imre nevét én azért úgy megemlíteném, aki ilyen kapusedzőként segítette a csapatunkat, rengeteget beszélt velem a kis konok fejemmel, hogy lehetne segíteni, hogy ne úgy gondolkozzam a pályán, ahogy mondjuk sokszor jellemző volt rám, hogy azért ugye ez
a túlfűtött motiváltság, ez azért tud csapni egy rossz irányba is, hogy nehezen fogadtam el egy, nem azt, hogy a bírói ítéletet, hanem azt, hogyha kikapunk, hogyha nem megy, esetleg nem úgy szóltam a társaimhoz. Edzőmnek szerintem kevésbé, mert azért tiszteltük mindig az edzőt annyira, hogy nem tehát nem volt ennyire demokratikus a közeg, mint ahogy most már bevonjuk a játékost egy-egy döntésünkbe, hanem ott, amit az edző mondott, azt mi megpróbáltuk maximálisan betartani. Nyilván nagyon sokat hozok azokból a dolgokból, amit az edzőimtől tanultam, de azért a mai világ az más, tehát nagyon kell alkalmazkodni, folyamat fejlődnünk kell nekünk edzőknek, alkalmazkodni kell a mostani fiatalokhoz, a mostani társadalmi elvárásokhoz, igazából a jóléthez, ezt most így pozitív előjellel mondom, hogy igen, a mai gyereket nehezebb megfogni. Egy mai gyerekre nem lehet ráüvölteni, mint mondjuk én 10 évvel ezelőtt lehet, hogy ráüvöltöttem, nem lehet biztos. Azt most 10-szer meggondolom, hogy mit mondok egy gyereknek, mert más világot élünk. Fordult egy picit, hogy inkább az edzők alkalmazkodnak a csapathoz, mint hogy a csapat gyerekei, mondjuk most itt utánpótlás gyerekekről beszélek, hogy ők alkalmazkodnak az edzői szigorhoz, vagy edzői nem szigorhoz, tehát most azért más világ van, mint akkor, amikor én nem tudatosan néztem az edzőimet, hanem így utólag, amit gondoltam, hogy most nekem mi az edzői filozófiám, hogy kihez, vagy kitől mit tanultam, azt próbálom belerakni nyilván egy tanulási folyamat mellett, hogy tulajdonképpen mit hogy rakok össze egy edzésbe, vagy mit hogy csinálunk egy mérkőzésen, vagy egy felkészülésben. No, tehát megérkeztünk Fehérvárra, Berzsenyi Mária, és jöttetek Mátyás Augustával. Német Helga, Vasanna Mária. Egy remek csapat alakult. Aztán a következő évben pedig jött az áttörés is, hiszen Köszner Vilmos. Örültél neki, hogy Köszner Vilmos lett végül is az edző? Igen, mert amikor eljöttem Debrecenből, ugye az utolsó évben nem ő volt, és visszahívták arra az évre, amikor én már igen mondtam a Fehérvárnak. Tehát ő próbált, mert tudta, hogy nagyon-nagyon szeretem az ő játékát, meg vagy az ő edzői felfogását. Nagyon szeretett volna megtartani, csak hát én már elég érkeztem. Nem bánom, hogy eljöttem, mert meg kellett lépnem, akkor abban az olyan élethelyzetben, vagy olyan lelki állapotban voltam, hogy igazából már majdnem mindenki elment abból a csapatból. Volt egy pici hanyatlás a csapaton belül, és én váltani akartam, amellett, hogy nem jellemző rám. Tehát én azt hiszem, hogy 3 helyen voltam a pályafutásom alatt, nem az, hogy 1-2 évet, hanem azért több évet egy helyen. Én mindig azt mondtam, hogy addig maradok egy helyen, ameddig jól érzem magam, amíg érzem a fejlődést, ki tudom hozni magamból azt, ami bennem van, vagy illetve azt a motivációt érzem az edzői meg a csapat részéről. Úgyhogy én örültem, hogy jött. Berzsenyi Máriára visszatérve egy picit, igen, ő egy nagyon fura személyiségű edző volt. Úgy gondolom, hogy egy picit, mert nem voltunk sikeresek abban az első évben, tehát ott voltak a jó játékosok, kész játékosok, jó eredményekkel, tehát azért az Augusta is jó hely, tehát a Dunai Városban azért kiteljesedett, illetve többszörös gólkirálynő, Német Helga, korunk, Oftedal, Görbic, tehát így tudnám őt, az ő akkori tudását behelyezni a világ kézilabdájába, és nekem az edzéseknek az erőssége az jóval gyengébb volt, mint amihez Debrecenbe hozzá voltam szokva. Tehát akár egy felkészülésben is, tehát nem volt izomlázom, nem éreztem azt, hogy elfáradok. És igazából lehet, hogy valakinek ez jó, nekem speciál annyira nem volt jó, nem volt, tehát nem volt olyan zökkenőmentes a beilleszkedésünk ebbe a csapatba, mint ahogy össze tudom hasonlítani Szegedről Debrecenbe, mikor mentem. Ugyanakkor a siker szép lassan megjött nyilván. Igen. Az elvégzett munkának köszönhetően. Nem fáj, hogy a LHF csodában már nem lehettél ott? Nem szoktam ezen gondolkozni, pontosan azért, mert a háttérben elég sok munka volt,
és miután már nekem volt két olyan élményem, ami tudott segíteni, lehet, hogy csak egy-két mondat, vagy egy-két olyan dolog a lányoknak, de én nagyon élveztem a háttérmunkát. Tehát én akkor a köfémre gondolok, ugye 20 évet voltam a köfémbe, mint játékos az 6 évet, és 14 évet a másik oldalon, mint edző és technikai vezető. Én úgy gondolom, nagyon sok mindent megtanultam. Tehát én csak hálával tudok gondolni a klubra, hogy láttak bennem lehetőséget, hogy meg tudja ugrani. Ugye itt az a technikai vezetőség, mindenki azt gondolja, hogy ja, beírja a jegyzőkönyvet, és akkor kész. Hát azért nem, főleg most egy mostani női csapatnál időben. Meg még inkább nem. Pontosan, tehát ott azért az a háttérmunka azért, hát az nagyon sok embernek a munkája kellett ahhoz, hogy az a siker összejön, illetve én úgy gondolom, hogy Edina személyébe, Maria személyébe, Attila személyébe, Karcsi, ugye mert Hit Karcsi ott volt, mint mostani szóval éve erőléti edző, de hát ugye az atléta edző volt. Én gondolom, olyan személyiségek voltak, illetve Edinának ez a kicsit legyünk mások, különbözzünk a többi klubtól, mindenbe, tehát marketingbe, reklámba, belső összetartásba, olyan dolgokat hozott be, ami neki ugye tapasztalta volt a francia válogatott mellett. Hát mi próbáltunk alkalmazkodni ehhez a felfogáshoz, mert azért ő az a típusú, aki azt mondja, hogy most akkor itt van 5 dolog, ami egy órán belül kell, akkor azzal az 5-tel meg kellett, hogy elegyünk, tehát hogy készen legyünk azzal az 5 dologgal. De nagyon sok mindenre így megtanított, illetve ugye a főiskolára is akkor iratkoztunk, ugye játékosok, én és a Godolányi János főiskola volt, akkor még ugye most már egyetemként fejeztem be. Lehetőséget adott, hogy egy picit ugye amit a sport elvett, ugye ott a Juhász Gyula tanárképző főiskola, hogy levelezőn azért az a biológia, hát ott ültem, hogy én nem akarok tanár lenni, egyáltalán nem akarok tanár lenni, és ugye abba hagytam. Az így is visszajött, hogy legyen az embernek egy diplomája, és hogy jobban több időm volt mondjuk felkészülni egy-egy vizsgára, mint adott esetben játékosként. Tehát tudatosan készültél a jövőre? Hát nem, mert azért 33 évesen vagy 32 évesen beülni egy főiskolára, amellett, hogy persze közben elvégeztem a középfokú edzőit, rekreációs papírom is van, tehát azért csomó dolgot tanultam mellette, de azok nem egyetemi szintűek voltak, de mindegyik nagyon hasznos magában az edzői munkában, meg nyilván hát a mai napig is, tehát egy NB1B-ben felnőtt edző lehessek önállóan, ahhoz egy B-licenszes edzői képzés kell, tehát elmentem a TF-re felvételizni, ami gyerekkori álmom volt, mert ugye a TF-re készültem még ott középiskolába. Hát ez most az edzői levelező, 3 éves egyetemi oktatás, és hát végzem, tehát azért hiszek abban, hogy még mindig van, amit megtanulhatok. Teljesen mindegy, hogy most hány éves vagyok, vagy mikor fogom befejezni, vagy mikor megyek nyugdíjba, ezek úgy nem izgatnak, inkább, hogy még többet tanuljak. Tehát amit ott a sport valahol elvett, abban a 13-4 évben, vagy 5 évben, a tanulás, a tudás hiányt, azt most így pótolom, miután befejeztem a kézilabdát. Mi vitt Gárdonyba? Másodosztályba, hiszen végig élvonalban játszottál jó csapatokban, és ez nyilván egy más szint, más világ. 4 évvel ezelőtt úgy éreztem, hogy sem a klub, sem én, nem azt, hogy nem tudunk együtt dolgozni, de nem egyek az elképzeléseink. Tehát én nagyon szerettem edzőként lenni, a technikai dolgok felhalmozódása miatt a klub pedig úgy gondolkodott bennem, hogy akkor én csak azt csináljam. Én meg az irodai munkát is nagyon szerettem, meg nem mondom, hogy nem hiányzik, meg az emberekkel való kapcsolattartás ugye a munkából kifolyólag, de alkotni szerettem, tehát hogy az alkotás maga az edzőség, hogy ott tanítom a gyerekeket, és akkor megtanulja ezt, azt, látom, hogy tovább megy, ott van a felnőttbe, az ott esetben eljut egy válogatott szintig. Ha csak egy pici pár év az, amit én foglalkoztam mondjuk egy-egy gyerekkel, de az alkotás folyamata, az egy pont jó élmény, és valahogy ezt
Én inkább befelé mentem volna, a klub más felé akart menni, illetve én azért úgy kimondom, hogy a kommunikáció azért ott hiányzott, hogy most ha velem gond van, akkor üljünk le, beszéljük le, hogy mi a gond, mit csinálsz jól, mi az, amiben mi látjuk, hogy fejlődjél. Engem is meghallgattak volna, hogy én mit szeretnék, és igazából itt most akkor elmondom, hogy tehát én azt szerettem volna, hogy edző legyek. És közben jött a Gárdonytól egy megkeresés, már előtte levő években is volt, mert a Gárdonynak az elnöke, az egyik tanítványom apukája, aki ott Gárdonyban egy merte nagyot álmodni, és akkor egy megyei csapatból MB2, MB1-B-s csapatot hozott létre, úgyhogy mögöttem van egy utánpótlás is, tehát én tulajdonképpen utánpótlás edzőként mentem át, az IFI és a Serdülő csapatot vittem másodosztályban az első évenben Gárdonyba. No, a párodtól, Tölgyesi előttől már kérdeztem, hogy otthon mi a téma, atlétika vagy kézilabda? Hát főleg kézilabda. Hát nyilván nő vagyok, tehát én nem tudok bizonyos, hogy mondjam, problémákon olyan gyorsan túllendülni. Ő férfi racionálisabban gondolkodik, teljesen félre tudja tenni, amellett, hogy persze rajta is látszik, hogyha valami bántja. Tehát azért most is az utóbbi időszakban, nem csak itt a Covid helyzet, hanem a egyes bizonyos dolgok, ugye finanszírozás vagy válogatott atléták ugye eligazoltak az arra, azt nem élte meg ő olyan jól, de én az ilyeneket sokkal rosszabbul élem meg, sokkal lelkisebb vagyok. Természetesen van kézilabda otthon, amikor mérkőzések vannak a tévében, akkor majdnem non-stop kézilabda megy a tévében, de nyilván az atlétikát is megnézzük. De hát azért próbáljuk nem bevinni, főleg ő, mert hogyha én elkezdek panaszkodni, akkor a 2 percig meghallgat, utána már eltereli a figyelmemet, de persze, hogy amikor 2 edző találkozik egy családban, akkor azért automatikusan beszélgetünk sportról. Tehát kerek a világ. Hát így van. Köszönöm, hogy itt voltál és megtiszteltél. Figyeljük a Gárdony eredményeit, azért bízunk benne, hogy elindul felfelé. Reméljük. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták, vendégem Vérincsik Anasztázia volt, a remek kézilabdázó, jelenleg a Gárdony edzője. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!